Koch Péter pécsi építész vagyok, alapvetően középülettervező vagyok, de nagyon sok extrább családi házat, lakóházat is tervezek. Az építtető rendkívül kilátáspárti volt, természetesen ezen a helyen mi mást lehetne, hiszen magasan vagyunk fönt és rálátunk egész Budapestre. Az összes hídat le lehet számolni, be lehet látni fölülről a várban, lehet látni a parlamentet, szóval igazából tényleg full panorámás a telek. Ráadásul több mint 180 fokban panorámás, lejtő is abba az irányba lejtett, minden épeszű indok azt mondja, hogy itt akkor a kilátásra kell házat tervezni. Viszonylag szűz területbe lehetett beletenni egy épületet, ami egy építésznek mindig ritkaság, hiszen azért a környezethez mindig illeszkedni kell. Itt csak természeti környezet volt, amihez illeszkedni kellett vagy lehetett. Ez is egyébként nagy feladat, az ember ritkán csinál ilyet, és pont ezért nem is annyira gyakorlott benne. Mert hogyha mindent lehet, az is rossz. Amikor még itt csak növényzet volt, már akkor ilyen állványzattal, meg kamerákkal próbáltuk itt a kilátást benézni, hogy hogyan fog majd kinézni, ha a teraszon állsz. Húztuk mindig a házat egyre följebb, hogy minél inkább panoráma centrikus tudjon lenni, és akkor hát ugye így is csináltuk, hogy egészen hátra toltuk az épületet a telken. A meredekség miatt viszont hát ez borzasztó nehéz bejutást eredményezett, kellett egy kvázi alagutat csinálni a házhoz, hogy be lehessen jutni a pince részébe. Ez egyébként most az extrája is a háznak. Tehát, hogyha kellene választanom, hogy mi az, ami ebből a házból olyan kiugróan érdekes vagy szép, akkor az egyik az ez. Ez a hosszú alagút, amiken beérkezünk. A medence üvegfeneke van közvetlenül azon a részen, ahol besüt a nap, játszanak a fények a garázs műgyantapadlóján, tehát ez egy rendkívül hatásvadász megérkezést. Klasszikus értelemben egy villát, mondjuk a Szilágyi Erzsébet fasoron, ezeket a eklektikus vagy még régebbi villákat a kert felől egy látványos, gyalogos bejáraton közelítettük mindig meg, és ott aztán az mindig volt egy attrakció. Belépés, a hal, hogy bejövőket, szóval az egy látványos része. Sokan hiányolták, hogy ennek a háznak nincs ilyen típusú bejárata. Tehát nincs egy villaszerű megérkezése. Nem csak, hogy vállalom, de vallom is, hogy ez így jobb. Ez ugyanolyan dolog, hogy az internettel gyakorlatilag megszűnik már a fizikai levélírás, és már csak e-mailezés van. Megszűnik egyre inkább a papíron való olvasás, és már a digitális dolgok mennek. Tudomásul kell venni, hogy 21. század van. Ilyenkor az emberek már, hogyha itt fönt laknak a hegyen, akkor autóval fognak járni, ez biztos. Már csak azért is, mert ide buszjárat nem jön. Márpedig, hogyha most feltételezzük, hogy ide mindig, mindenkor mindenki autóval jön, akkor itt a leparkolás és a megállás jelenti a fő nehézséget mindig. Akkor miért ne csináljuk meg a garást úgy, mintha az autóknak egy nappalia lenne. És ezt úgy építeni meg, hogy ne garázsnak kelljen hívni, hanem most direkt kitalálom ezt a szót, az autók nappaliának. Egy nagyon grandiózus üvegfalon keresztül fölnyílik a háznak a belső tere, egybeolvad az autós nappalival, üveglift, látványos lépcsőház, leülő fotelek, kabátokat le lehet rakni, képzőművészeti alkotások mindenütt. Tehát megérkezünk egy igenis grandiózus helyre, hát igen, a garázsból. Amikor itt megérkezel, az egy vagány megérkezés. A forma az abból a szempontból rendhagyó, hogy egy kicsit vasaló alakú hegye van ennek a háznak. Ha az ember bekanyarodik az utcába, akkor ezt a részét pillantja meg az épületnek, ezt a hegyes szöget, amelyik ide kinyúlik. Ez nem egy öncélú dolog volt egyáltalán, hanem ugye ez egy óriási telek volt itt a hegyoldalba, amelyik föl lett szabdalva. Igazából nem tudom, hogy mi annak az oka, hogy ezt ilyen bénán szabdalták föl, de ennek a teleknek az oldalhatári vonala az egy ilyen hegyes szöget ad ki. Tehát, hogyha én a házat párhuzamossá teszem az oldalhatárral, és a látványra tájolom az elejét, akkor bizony egy ilyen hegyes szög jön ki. Gyakorlatilag én számomra ez rögtön adta is magát, hogy így kell tervezni a házat, hogy ezt a hegyes szöget be kell vállalni.
Egyébként is én régi öreg tervezőként nagyon kedveltem a dekonstruktivista építészetet, ami most már ugye nem egy divatos stílus, de én még a filozófiájával mai napig is jó barátságban vagyok, és néha megpróbálom becsempészni még ezekbe a modern házakba is. És ezt én itt, ebbe a házba nagyon keményen és vonalassan betartottam, hogy amikor a telek vége ilyen bénán le van vágva, akkor nem baj, legyen, akkor a háznak lesz egy ilyen hegyes eleje. És ebből az egyébként rossz helyzetből, mert ugye ez a helységeknek ad egy ugye nem derékszögű és kicsit nehezen berendezhető, nehezen fogható helységeket, ezeket azt mondtam, nem baj, fölvállaljuk, és megpróbálunk belőle előnyt kovácsolni, formai és belső építészeti előnyöket. Egy olyan ház, amelyik ennyire meredek terepre van téve, és a terasza viszont a kilátás felé kiemelkedik, annak geometriai kötelessége a hátuljának föld alatt lenni. Erre én nagyon sok helyen alkalmazom azt, hogy egy nagy átriumot képezek, mint egy gödör, mint egy óriási angolakna a ház háta mögé, és ez az átrium akkor tudja biztosítani azt, hogy a hegy felőli oldalon is megfelelő bevilágítás legyen, olyan fények legyenek, amik barátságossá teszik azokat a helységeket is, amik nem közvetlenül a kilátás és a nagy üvegfalak felé néznek. Itt, ahol most is ülünk így a nappali szélén, a hátad mögött van ez a téli kert, ami most ugyan nem téli kertnek van berendezve, de ugye ennek az a szerepe, hogy ha eltolom az óriási tolófalakat, az üvegfalakat, akkor a terasznak a tere megnő ezzel a belső térrel, és kvázi a házba betüremkedik a kinti terasz, ami egy U-alakú háznak az érzetét, térbeli érzetét képezi, és a formája ilyen körülölelős lesz ettől. Nagy házakat, amiket könnyű sivárrá tenni azáltal, hogy nagy kocka, most direkt csúnyítom le így, ezzel mozgalmassá tudod tenni. Kinyitom az üvegfalakat, és hopp, már is a belső térbe becsúszik a terasz. Az építtetővel való együtt dolgozásunk az olyan sikeres, most már évtizedek óta mondhatnám, hogy megterveztük neki a következő házát, és hogyha ezt a beszélgetést befejeztük, akkor következik a boxmatch vele, egy egyeztetés, hogy mi is lesz ott, ami szintén egy nagy kihívás, és remélem, hogy pár év múlva meg már ott ülünk majd, és azt fogjuk nézni és megbeszélni, és hát ott is lesz garázsnappali természetesen.